Hello emberek, Warlord vagyok, és velem tart. Warlord, nos igen, ez egy hosszú történet, de sziasztok! Az a helyzet, hogy Battlefield 3, mit is tudnék róla mondani? Hát gyönyörű, de tényleg ez gyönyörű. Ennyi az, hogy nem igen készült még. Igen, elragadó a rombolható környezet, igen. Illetve... A játékot a Frostbite 2-es motor rajtja, ami rombolható környezetet jelent, ezt szerintem én demonstrálom gyorsan. Hát ez eddig nagyon szép, meg jó, csak közben én itt meghalok egyedül. Hát tudod, de ebben te híró vagy, megoldod. Persze. Szóval az a lényeg, hogy azért BF3, mert az jó. Ugye nem tudom, észrevettétek, ez egy új csatorna, ugye Multigamers HD Pro. Összeálltunk egy gameplayes csatornát, ketten csinálunk. Ennek ugye az lenne a lényege, hogy az újonnan kijövő és a régi klasszikus játékokkal játszunk gameplayt, illetve single player is egyben. A Battlefield 3-ra esett az első választásunk, mert mostanság ezzel játszunk nagyon sokat. Ugye persze a multiplayer részével, ugye abból is lesz majd egy kis demonstráció, amit ugye az introban is láthattátok az előző videóban. A multiplayer is elég effektíven tudunk játszani. Mondj pár szót a játékról magáról, hogy mi is a lényege, és esetleg, hogy valami történet ennek a módnak, amivel most játszunk. Hát... játék története. A Coop-nak külön nincs története. Bizonyos szinten arról szól, hogy a single player egyes pályáit végig lehessen játszani multiba. Végül is ez egy ráhangolás a multiplayerre, recoil terén, illetve egyéb ügyletek terén. Viszont itt van egy tank, tehát hogy oké, láttam, észrevetted. De... Ez ott eltűnt. Igen. Nos, hát igen, a játékról annyit, hogy részben azért esett választás erre, mert elképesztő maga a játék grafikája, illetve a motornak az ereje is. Inkább a hatékonyságát emelném ki a Frostbite 2-es motornak, mint főerejét ennek a játéknak. Hát ugye ebben a játékban nagyon-nagyon kevés a bug, és ez valami elképesztő szó tényleg, tehát hogy én nem tapasztaltam sok bugot benne, nincsenek fönnakadások a fán, mint embereknek. Én egyetlen egy bugot észleltem, az pedig amit együtt tapasztaltunk, hogy lehet, hogy a pályaszélét nem sikerült megjelölni helikopternél, de ez elnézhető, mert... Igen. Mert végül is szerver függő bizonyos értelemben. Így van. És akkor mond nekünk valamit a gépedről. Most az a lényeg, hogy a játékot maximális grafikán vesszük Fraps program segítségével, és Sony Vegas Pro 11 verzióval editeljük, illetve szerkesztjük meg a videókat. Talán annyi, hogy mögöttem egy erős 3-4 év videószerkesztői tapasztalat áll, és én is gyakran csinálok különböző munkákat, Counter-Strike, Frag Movie-t, illetve ilyeneket, hasonlókat. Mind a kettőnek eredeti a Battlefield játéka, tehát rendelkezünk original accounttal, illetve eredeti játékkal, ami ugye fontos, nem tört játékot használunk. Nos, igen. Ez egy dióhéjban ennyi lenne, ami fontos. Számítógépeket, tuning számítógépeket használunk, nem tudom, hogy lehet erősebb gépeket per pillanat összerakni. Ez 16 magot takar, 4 GHz per magon, így harmadik generációs i7-es processzorral, illetve összekötött videókártyákkal. Tehát tényleg, hogy lagokra nem igen számíthatunk. Esetleg multiplayerbe, de... Ja, igen, multiplayerbe, de azt inkább a szerverek így van. Meg hát ugyanígy kóba lehet, hogy a host egy kicsit parás. Hát éppenséggel nekem a lehető legjobb netem van, ami jelenleg létezik Magyarországon, úgyhogy
És mivel én vagyok a host, ezért így nem gyakran eshet ez meg, de igen, megesett. Remélem van nálad Javelin, mert nálam nincs. Nálam van benne golyóm, és szóval igazából eddig jók vagyunk. Nos igen, az én gépemben is egy 16 magas processzor, fut egy i7-es 4,56 GHz-en fut, és a hűtést pedig folyékony hidrogénnel lett megoldva. Direkt a túlhajtásra lett tervezve ez a gép, úgyhogy tökéletes. Nem, lagokra nem lehet számítani. Úgy azt vágod, hogy itt a háztetőn is van egy ugyanilyen a Mobox, mint ami volt. Nem, de szerintem nekem kéne ott fönt lennem, mert nálam van a sniper. Nálam is sniper van, ha nem vetted volna észre. Nem. Őszintén nem vettem észre, konkrétan itt volt egy háztetőn, itt volt egy sniper, és kihasználtam az adandó alkalmat. Szólj, ha az RPG-s nyomot hagy maga után. Oké, szóval ugye a co-opban úgy játszunk, hogy az első maptól kezdve az utolsóig, tehát ki fogjuk játszani a co-opot itt videóban. Jön egy tank. Egy pár pillanat. De nem tank, hanem inkább ember. És nem kevés. És hát én igazából pár hete játszom csak a játékot, ugye pont miattad vettem meg ezt a játékot, és nem is tudom már mivel érveltél, hogy miért is vegyem meg, el még emlékszel? Igen. Konkrétan azzal, hogy kell egy jó gunner. Ja, igen. És végül igen, tényleg lett egy jó gunneröm. Azóta nagyon toljuk az aircraftokat. Igen. Inkább mígyem. Nos, igazából így nem csak Battlefield-es tartalmakkal szeretnék foglalkozni, viszont nekem ott van fönt egy sniperem, úgyhogy please. Merre látod? Ott az RPG... Jött egy RPG is. Igen, meghaltál? Azt is, hogy most leugrok, akkor én is meghalok, várjál, ez így nem lesz nem jó. halsz meg, az biztos nem halsz meg onnan. Jó. Viszont megjött a tank. Úristen, meg az RPG is. Most van baj. Valahogy éljük túl, mert az RPG... És futas innen, mert az RPG is eltalál, minket meghalunk. Nos igen, szóval... Jön az RPG, vigyázz! Oké, van egy kis időm most lövöm a tankot. Igazából akármilyen új játék kijön, valószínű, hogy... Abban a napon megvesszük, és jön a tartalom belőle. Ez a tervünk legalábbis. Hát... Ugye mostanság egy Assassin's Creed bemutatóval, illetve... Jön az RPG! Jój! Hát nálad van sniper, én lecseréltem. Lecserélted? Akkor segíts, mert fedezd be, amíg az RPG-t lelövöm. Egy pár pillanat. Oké, lelőttem az RPG-t. Elben. Szóval igen, aki ugye Counter-Strike-hoz vagy COD-hoz van hozzászokva, annak nehéz lesz váltani a Battlefield 3-ra, mert nehéz. Hát hatalmas igazából nem tudom te melyik oldal játszottál, de az MV3-ban már bizonyos recoil van, illetve vannak fegyverek, amiknél nagyon nagy. Tehát AK-47-nél elképesztően nagy recoil volt. Hát jó, de itt mindennél hatalmas recoil van, a snipernél bullet drop van, illetve hasonlók, szóval az játék tényleg tökéletesen ki van dolgozva. Igazából én szeretnék veled még egy MV3-at játszani.